Sziasztok, Kis Pista vagyok, és ma egy tutoriállal készültem méghozzá a HyperCam 2 letöltésével, ami rögzíti a képernyőn történő dolgokat, és ezáltal felvihetitek, amit ott csináltok. Lesz egy link a videó alatt, amit beillesztetek felülre, és akkor nyomtok egy Entert, és meg fog jelenni egy ilyen oldal, ez a core.hu, ahol látni fogtok sok minden, de nekünk csak ott oldalt, az a picike kis letöltés linkkel, az alatt van egy jel, azt megnyomjátok, és akkor ott alul lesz egy ilyen fájl, amit WinRAR-ra meg tudtok nyitni, rákattintotok, és akkor ott van az az Excel fájl, amire ha dupla klikkel rányomtok, akkor el fog indulni a telepítő, és ha én most rányomok, akkor ugye nekem nem indul el, mert azt írja, hogy ugye nekem már telepítve van, és hogy telepítem-e újra. Én most persze nem telepítem, de nektek nagyon gyorsan települni fog újra. És tehát tényleg nagyon egyszerű kis program. Sok mindent be lehet rajta állítani, a hang minőségétől kezdve a videó minőségig be lehet állítani rajta azt, hogy mekkora felületet vegyen. Tehát tényleg nagyon egyszerű és könnyen kezelhető program, és az a jó, hogy ezen az oldalon magyar nyelvű tölthettek le, és így szerintem még egyszerűbb lesz kezelni. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem segíthettem, és ha tetszett, akkor lájkolj és iratkozz fel. Sziasztok!